Nyugdíj témával folytatjuk, hiszen egy nagyon érdekes koncepció látott napvilágot, amit a Népesedési Kerekasztal egyik szakértője, Botos Katalin és a férje Botos József alkottak meg. Jó reggelt kívánok, örülök, hogy itt vannak. Ugye arról szólna, hogy pontrendszer gyűjtenénk tulajdonképpen addig, amíg dolgozunk, kiszámítanák, amikor nyugdíjba kívánunk menni a pontjainkat, ezeket a pontokat meghatározná az is, hogy van egy gyerekünk és hány gyerekünk van, illetve hogy ők milyen iskolázottságúak. Jól mondtam, ez a koncepció lényege? Tökéletesen ez, és engedje meg, hogy bármennyire rövid is az időnk, azért egy picit messzebbről fussak a dolognak neki. Nagyon szeretném, ha a kedves nézők láthatnák ezt a kis ábrát, amelyen nagyon világosan megmutatkozik az, hogy a gyerekkor, az időskor és az aktív kor hogyan változott az elmúlt 30-40 évben. Ez ugye azt látom, egyébként Ausztria adatai, mert ez volt így kinyomtatva nekem ilyen szép színesbe, viszont ugyanez jellemző a magyar adatokra, és legfeljebb az, hogy nem élünk olyan soká, mint az osztrákok, ahogy látni lehet belőle, korábban ők nyugdíjba 9 évet töltöttek, most 20-at. Ez azt jelenti, hogy egy előregedett társadalom van egész Európában, az egész fejlett világban, amelyhez egy egyre szűkülő lélekszámú aktív korosztálynak kell kitermelni a jövedelmet. Ez mindenképpen reformra kényszeríti a társadalombiztosítás, és az országokat ebben az irányba el is mentek, és ebben a döntő kérdések egyike a demográfia. A másik az, hogy munkát találjanak az emberek. De a demográfia, ha nem fordítjuk meg, akkor semmilyen reformlépés nem több, mint valami átmeneti pénzügyi trükk, de tartósan a problémát nem oldja meg, finanszírozhatatlaná válik egy bizonyos idő múlva a nyugdíjrendszer. Ezért olyan nyugdíjrendszert kell kialakítani, amely visszahat a demográfiára. Maga de azt gondolják egyébként, hogy ez visszahat? Tehát például az, hogy a gyerekeink száma, illetve az, hogy ők milyen iskolai végzettséggel rendelkeznek, ez visszatudhatni demográfiai kérdésekre? Szabad, akkor én válaszolok rá, mindenféleképpen visszahat, hiszen egy nagyon egyszerű modell, ha valaki egy szülőpár, lehet ez egy természetes, vagy egy virtuális, nem állít maga mögé két járulékfizetőt, akkor kérdéses, hogy ki fogja a nyugdíját majd annak idején előteremteni. Egy nagyon érdekes dolog, régi indiai történet, egy ember minden nap 3 kenyeret vesz, kérdezik tőle, minek ez a 3 kenyér? Azt mondja, egyet a tartozásomat törlesztem, egyet kölcsönadok, egyet én fogyasztok el. Hát bolond vagy, hát a tartozásod, kölcsön miért adod akkor? Erre fel azt mondta, hogy azért, mert a kölcsönt a gyerekeimnek adom, a tartozásomat a szüleimnek, hogy amikor majd öreg leszek, akkor a gyerekeim nekem visszafizessék ezt a tartozást. Ez a lényege a társadalombiztosításnak, a nyugdíjbiztosításnak. És ugye, ha nincs, akinek kölcsön adjam, és azt én elköltöm most, ugye, akkor kitől várhatom, hogy meg visszaadja azt tartozásként? Igen, de egyébként hogy kell elképzelni? Tehát gyűjtögetjük a pontokat, ugye, amíg dolgozunk, a járulék befizetéseink arányában, ezt valahogy számszerűsítik, hogy ez hány pontot ér. Igen. Engedjék meg, hogy ezt elmondjuk, ezt mindjárt megkérem Botos Józsefet, hogy ezt mondja el, csak azt akarom mondani, hogy a világon mindenütt, tehát a világon mindenütt ez az előregedési folyamat ahhoz vezet, hogy valami fajta visszahatást a társadalombiztosításba is próbálnak a fejlett országok, ahol ez ilyen irányú probléma, hogy előregszik a társadalom, beépíteni, és azt szeretném mondani, hogy ez eredménnyel is jár. Mert bár a világon mindenütt, ez lehet, hogy nem látszik nagyon jól, de annyit lehet látni rajta, hogy lefele mennek a vonalak. Ha egy picit jobban lehetne látni, akkor azt is látnánk, hogy azok az országok, ahol tettek valamit a népesedés politikában, azoknál visszafele fordul a demográfiai trend. Tehát nem úgy van, hogy Isten adta törvény az, hogy a demográfiai trenden nem lehet változtatni. Megfelelő szabályozással el lehet érni, hogy az emberek bízzanak abba, hogy érdemes és lehet gyereket vállalni, mert egyébként, és ezt itt ebben a stúdióban nem olyan régen hallgattam Kopp Máriát, az emberek így is akarják. Tehát azt szeretnénk csak elérni, semmi többet, hogy a kívánt gyermekek hadd szülessenek, meg az pont elég lenne Magyarországon ahhoz, hogy egyrészt a nyugdíjrendszer adott paraméterek mellett finanszírozható legyen. De akkor vajon azt, hogy attól, hogy megváltozna a nyugdíjrendszer, és a pontokba beleszámítana a megszületett gyerekek száma, és beleszámítana az,
hogy ők most általános iskolai végzettséggel, középiskolai vagy felsőfokú végzettséggel rendelkeznek, hogy ettől nőne a gyermekvállalási kedv? De legalább nem romlana, mint ahogy most, mert hiszen egy értelmiségi, magasabb kvalifikációs szülő gyermeket vállal, akkor kiesik, és neki a nyugdíjkilátásai rosszak. Ezt kompenzálná. És javaslom, hogy nézzük meg ezt a pontrendszert. Abszolút érdekel, mert tényleg, hogy ez hogy néz ki. Tehát dolgozunk, fizetjük a járulékainkat, és gyűjtögetik mások valahol nekünk a pontjainkat. Így van. Ez a pontrendszer megoldja azt is, hogy nem értéktelenik el a nyugdíjunk. Ugyanis ez Németországban működő rendszer, van egy nemzetgazdasági átlagbér, ami a sok millió munkavállaló bérének az átlaga. Ezt nem befolyásolja a parlament döntése, ez kialakul, ez egy spontán folyamat eredményeként, ez 1 pont, a mindenkori nemzetgazdasági átlagbér 1 pont. Ha én járulékként 33%-ot fizetek be, akkor ez 3 év alatt összeszedek 1 évi nemzetgazdasági átlagbért, ami a mindenkori nemzetgazdasági átlagbért. De ezt akkor minden évben nézik, mert hát ez nyilván minden évben változik az, hogy mennyi éppen az átlagos bér. Az én virtuális vagy nem virtuális számlámon megjelenik, ennyi és ennyi ponton van, ennyi és ennyi nemzetgazdasági átlagbért szedtem össze. Mikor elérem a nyugdíjkorhatárt, vagy bármikor menet közben, én ellenőrizni Bocsánat, csak tudom. hogy jól értsük, akkor változna az a rendszer, mert ugye most a nyugdíjnál úgy van, hogy az utolsó évek fizetését veszik figyelembe, meg persze a szolgálati időt is, Így van. de hogy a bérnél csak ezt az utolsó. Igen. Hát ennek az a lényeg, hogy egy élethosszig tartó teljesítményt vesz figyelembe, és ennek alapján, amikor egyre nyugdíjkorhat, az azt mondja, még akkor a várható átlagos élettartam mondjuk 15 év, elosztják ezt a elért pontszámot 15-tel, és akkor azt mondja, kérem, magának az akkori, vagy a mindenkori nemzetgazdasági átlagbérnek 0,8 része, vagy 1,2 vagy másfélszerese jár. Tehát én nagyon jól tudom, hogy amennyit kerestem, annak megfelelően azt kapom vissza. És ez egy nagyon igazságos rendszer, és világos és áttekinthető. Nem pontosan szó szerint, szám szerint, hanem annak az arányában kapom vissza. Tehát nagyon fontos, hogy a rendszer ösztönözön arra, hogy egyrészt akarjanak dolgozni, és akarjanak járulékot fizetni. Ugye ez arra is ösztönöz, hogy minél tovább akarjon valaki dolgozni. Az se baj. Semmi baj, hozzáért, nyugodtan de hozzá. arra ösztönöz, nem? Tehát, és nagyon jó, mert amúgy is... Jó, így van. Még annyit tennék hozzá, amit a kérdésre föltett, hogy a gyerekszámvállalás mennyiben befolyásolja. Ugye nem mindegy, hogy én egy olyan járulékfizetőt állítok magam mögé, aki egy magasan kvalifikált, és a nemzetgazdasági átlagbérnek esetleg a többszörösét fogja, és azután fogja a járulékot fizetni, mert az én nyugdíjam alapját képezi, ezt nekem, mert költségbe kerül, azt 22 évig tanítatom, vagy nevelem, és nem mindegy, hogy csak a 8 általánost végeztetem vele, vagy nem adok a kezébe szakmát. Tehát ezért differenciálják a pontokat, és ennek megfelel, aki több gyerekes, nem kerül hátrányba azzal, aki... Izgalmasan hangzik, hát arra leszek kíváncsi, hogy majd mennyiben teszik magukévá azok, akik ezekben döntést hoznak. De köszönöm szépen, hogy ezt itt ismertették a nézőkkel. Mi is köszönjük.